Megérkezve Colombo városába elsőként a Galle Face Hotelben pakolok le, ami egy igazán különleges angol gyarmati hangulatú épület. Már-már antik bútorokat, szőnyegeket és különleges lépcsőházakat találunk itt, úgyhogy nézzünk is körbe kicsit, mielőtt kimennénk Colombo utcáira. Nagyon sok szép helyiség van ebben a hotelban, ilyen közösségi részek, leülős részek, ez is nem egy mai hotel, nem egy modern hotel, hanem ilyen nagyon kis régi fapadlóval, falépcsőkkel. Tényleg tök jól néz ki. A mindösszesen 3-4 szintes épület az 1800-as évek közepén épült, minden emeletén tágas és elegánsan berendezett, folyamatosan rendben tartott társalgó részekkel. A személyzetnél nagyon sürgülődik, mindent rendezgetnek. Itt például épp a lépcsők rendezgeti, illetve azt tömlegetett egyik csávó. Lehet, hogy kicsit korán érkeztünk. A legtöbb ember most érkezik. Ahogy látjátok, folyamatosan regisztrálgatnak be az emberkék. A földszinten egy régi angol kosztümös filmbe illő bár is helyet kapott, ami a kora délutáni órákban szinte teljesen üres. A vendégek inkább odakint élvezik a februári napsütést. A légkondicionált teraszok között áthaladva hamarosan megpillantjuk a hotel belső udvarát. Innen nem mindennapi kilátás nyílik az óceánra is, de első körben most velem szemben egy kis mobil bárt láthattok. Onnan szolgálják ki a napozó vendégeket, akik a mögöttem lévő székeken ücsörögnek. Előttem láthatjátok, ahogy a hotel fedett teraszait most árnyékolókkal védik, míg idekint bárki nyugodtan pihengethet a tűző napon. Az emberek mellett kis mókusokkal is találkozhatunk az üres asztaloknál, de van, hogy a vendégekhez is közelebb merészkednek. Épp velem szemben láthattok egyet a szék háttámláján, vagy társával keresztül is futnak előttem. Elég nagy ennek az egész hotelnek a kertje, illetve területe. Ha elnéztek magam elé, illetve velem szembe, ott látjátok a hotelnek a medencéjét. Mögöttem pedig ezt a teraszos kiülős részt, ahol ezelőtt már körbejártunk, illetve hát jobbra nyilván az Indiai óceánt. Látjátok most kívülről is, hogy gyakorlatilag ez egy kicsit ilyen angol száz beütésű hotel, amit hát igazából bentről is láthatok, hogy ilyen kis falépcső, faparketta, az egész berendezésnek van egy ilyen gyarmati jellege, és hát kívülről sem az ilyen 100 emeletes felhőkarcolós üvegépület, hanem amint látjátok, egy ilyen viszonylag szolid és viszonylag klasszikus stílusú kis hotelről van szó. Viszont amit itt előre láttok, ez már egy egészen másik világ. Persze már máshol is megszokott tuk-tukosok, például itt is ugyanúgy ott vannak. Tehát, hogy ez egy ilyen nagyon jellemző közlekedési forma. Úgyhogy most egy kicsit kijövök ide a partra, és megnézem, hogy az árusok azok miket árulnak, vagy mik vannak itt egyáltalán. A Sri Lankai utazásom során ez az első alkalom, hogy testközelben találkozom az Indiai óceánnal, úgyhogy kíváncsi vagyok, mit találok még idekint a hotel környékén a parton. Nem mondanám, hogy túlságosan autentikus dolgok vannak itt, gyakorlatilag egy rakás gagyi, mindenféle felfújhatós nyavaja, chipsek, kólák, ilyesmik, tehát igazából semmilyen extraságot nem látok itt errefelé. Maga a vízpart sem kifejezetten a fürdőzőkre lett szabva ezen a szakaszon. Fent a rakparton zajlik az élet, és mögöttem sokan jönnek-mennek egészen különleges szállítóeszközökkel, míg aki lent egyszer sétára indult a homokban, hamar csapdában érezheti magát az óceán és a meredek kőfal között. A feljárat innen egyik irányban sem látszik, úgyhogy egy-egy nagyobb hullám elől bizony nincs menekvés. Na és talán itt van valamiféle városi strand, vagy nem is tudom, minek nevezzem. Minden esetre itt mennek az emberek a vízbe. Láthatjuk, hogy ilyen fiatalabb szerzetesek szelfiznek. És azáltal, hogy ezen a részen kicsit szélesebb a part, és nem minden hullám ér el a kőfal tövébe, látszik, hogy többen élvezik a késő délutáni napsütést közvetlenül a vízparton.
Azonban nem csak odalent, hanem a hullámok fölé nyúló mólón is sokan időznek, míg a parton egy elhagyatott szöges drótos őrtorony áll, nem épp családbarát módon kialakítva. Ám láthatóan a kis sétány itt lassan véget ér, és a mólón túl az építkezéseken kívül már nincsen semmi látnivaló. Úgyhogy ennél tovább nem is megyek, hanem visszasétálok a hotelba, hogy az ottani partszakaszról mutassam meg, hol épül a vadonatúj Colombó. Az araboknál látható mesterséges szigetekhez hasonlóan itt is a tengerre építkeznek, feltöltve a város partjánál lévő vízterületek egy részét. Na hát így néz ki a hotelnek a tengerpartja. Ott jobbra láthatjátok azt a részt, ahol az előbb jártam. Sőt, most, hogyha nagyon messzire elnéztek, nem tudom mennyire fog látszani, ott látszódik, ahogy homokot szórnak, hogy egy hatalmas gép gyakorlatilag egy ilyen sugárban homokot önt annak az egész földnyelvnek, mesterséges földnyelvnek a területére. Ott épül gyakorlatilag ez az új félsziget. Valamivel kisebb ellenfényben épp napnyugtakor jól látszik az óceánparti hotel és a távolban zajló grandiózus építkezés is. Pont velem szemben láthattok egy ilyen homokszóró hajó. Ez a homokszóró hajó, amiről már korábban meséltem, építi gyakorlatilag azt a szigetet, amit ott láttok, azt a mesterséges szigetet, de innen most remélhetőleg a horizonton ti is valamelyest látni fogjátok. Ilyen hatalmas sugárban tolja ki magából a homokot, és épül föl az a sziget. Kíváncsi leszek 5-10 év múlva, hogyan fest majd ez a partszakasz, és milyen giga építmények emelkednek majd ki a látóhatáron a tengerből. De egyelőre ezzel a naplementével veszek búcsút Colombótól és az egész Srí Lankai szigettől. Holnap hajnalban pedig útra kelek és tovább utazom a Maldív szigetekre, ahol további felfedezni valók várnak. Tarts velem akkor is!